Szeretné megváltoztatni az életét? Vannak beteljesületlen álmai? Szeretne a szépségápolás világában kellemes és szórakoztató környezetben extra jövedelemhez jutni? A kezdetektől fogva az Oriflame 1967-es svédországi megalapítása óta cégünk rohamosan fejlődik. Mára a legnagyobb, közvetlen értékesítéssel foglalkozó kozmetikai vállalat egyike Európában. Az Oriflame megalapítása egy ötlettel kezdődött. Természetes svéd kozmetikumokat és dinamikus jövedelemszerzési lehetőséget biztosítunk mindenki számára világszerte. Kezdettől fogva elhatároztuk, hogy nem teszteljük termékeinket állatokon. Ehelyett virágokból, növényekből és gyógynövényekből nyert természetes alapanyagokat alkalmazunk termékfejlesztéseink során. Az Oriflame világszerte több mint 55 országban képviselteti magát, és az összesen közel 2 millió szépségtanácsadó munkáját mintegy 5000 alkalmazott segíti. Büszkék vagyunk arra, hogy lehetőséget adhattunk több tízezer szépségtanácsadó számára, hogy jobb életet teremtsenek maguknak, több jövedelemre tehessenek szert azáltal, hogy az Oriflame-et választották. Boldogok vagyunk, hogy az Oriflame jótékonysági programokon keresztül világszerte támogat fiatal nőket és gyerekeket egy jobb élet reményében, alapszintű oktatást, szállást és lehetőséget biztosítva számukra. Oriflame. 3 út, melyen keresztül megváltoztathatod az életedet. Szépülj könnyedén, keresd pénzt, érezd jól magad. Szépülj könnyedén. Az Oriflame termékei szép külsőt és jó közérzetet kölcsönöznek az ön számára. Ezért olyan egyszerű ajánlani barátainak, ismerőseinek. Természetes svéd kozmetikumok, 40 év bőrápolási szakértelem és termékek széles kínálata biztosítja, hogy ön minden nap ápolt legyen és jól érezze magát. Kozmetikumaink kifejlesztését természetből nyert gyümölcs, virág és növényi kivonatok inspirálják. Az Oriflame globális kutatási és fejlesztési központjában kollégáink szakemberek segítségével fejlesztik ki készítményeinket, és azokat a legújabb tudományos technológiával, a természet bölcsességének legjavával kombinálva kísérletezik ki. Az Oriflame termékeket a vállalat 5 gyárának egyikében, illetve gondosan kiválasztott, a legmagasabb minőségi követelményeknek megfelelően európai gyárakban állítják elő. Aktuális termékkínálatunkat ön mindig a legutolsó szépség és divattrendeket követő katalógusainkban találja meg. Keres pénzt! Az Oriflame-mel anyagi függetlenséget, szabadságot teremtettem magamnak, és biztos anyagi hátteret családom számára. Kellő idő és energia ráfordítása mellett felépíthettem saját üzlethálózatomat anyagi ráfordítás nélkül. Akár már ma pénzt kereshet. Egy csekély összeg befizetésével már is feltárul ön előtt az üzleti lehetőség minden kockázat nélkül. Nálunk mindig van választási lehetősége. Itt nincsenek határok. Jusson hozzá extra jövedelemhez, építse karrierjét, ahogy az ön életvitelébe leginkább belefér. Mutassa meg már ma katalógusunkat barátainak, szomszédainak, kollégáinak, és leadott megrendelése után 30% azonnali jövedelemre tehet szert. Csatlakoztassa barátait már holnap, építse fel saját vállalkozását. Keressen pénzt teljes csapata forgalmával, és élvezze megérdemelt jutalmát. Az Oriflame valóban egyedülálló lehetőséget kínál. Keressen pénzt még ma, és álmait már holnap valóra válthatja. Érezd jól magad! Szeretem a munkámat és az embereket, akikkel találkozom. Ez egy kivételes lehetőség, melyen megváltoztathatja az életét. Ne szalassza el! Ajánlja az Oriflame termékeit barátainak. Vegyen részt külföldi utazásokon, ahol új emberekkel találkozhat és új barátokra tehet szert.
Vegyen részt kiemelt szakmai rendezvényeken. Legyen elismert eredményei és teljesítménye által. Vegyen részt találkozókon, tréningeken, szemináriumokon, elősegítve ezzel személyes és szakmai fejlődését. Segítse mások fejlődését, hogy saját csapata is növekedhessen. Ez egy kihagyhatatlan lehetőség, hogy megváltoztassa életét. Ne szalassza el! Jöjjön és csatlakozzon az Oriflame csapatához még ma. Hogy milyen eredményeket ér el, és hogy mennyi pénzt keres, csak is öntől függ. Mi, az Oriflame alkalmazottai és vezetői minden tőlünk telhetőt megteszünk annak érdekében, hogy támogassuk önt álmai megvalósításában, és őszintén remélem, hogy hamarosan találkozunk valamelyik Oriflame irodában, szervizcenterben vagy egyik közelgő rendezvényünkön, ahol sok szeretettel várjuk önt. Legyen ez a lehetőség egy valóra vált álmokkal teli élet kezdete. Oriflame. Természetes kozmetikumok Svédországból.